Do I like books? Szeretem a könyveket. Do I like books? Szeretem a könyveket. Do you like books? Szereted a könyveket? Do you like books? Szereted a könyveket? Does he like books? Szereti a könyveket? Does he like books? Szereti a könyveket? Does she like books? Szereti a könyveket? Does she like books? Szereti a könyveket? Does it like books? Szereti a könyveket? Does it like books? Szereti a könyveket? Do we like books? Szeretjük a könyveket. Do we like books? Szeretjük a könyveket. Do you like books? Szeretitek a könyveket. Do you like books? Szeretitek a könyveket. Do they like books? Szeretik a könyveket. Do they like books? Szeretik a könyveket. Does Anna like books? Anna szereti a könyveket. Does Anna like books? Anna szereti a könyveket. Does the man like books? A férfi szereti a könyveket. Does the man like books? A férfi szereti a könyveket. Do the women like books? A nők szeretik a könyveket. Do the women like books? A nők szeretik a könyveket. Szeretem a könyveket. Szereted a könyveket? Szereti a könyveket. Szereti a könyveket. Szereti a könyveket. Szeretjük a könyveket. Szeretitek a könyveket. Szeretik a könyveket. Anna szereti a könyveket. A férfi szereti a könyveket. A nők szeretik a könyveket.